kuruc dallamokat szólaltatott meg modern kori tárogatóján Nagy Csaba, aki sokfelé elviszi a hangszer jó hírét szerte az országban. A tárogató megbecsült hangszer volt a Rákóczi szabadságharc idején. A tárogató évszázadokon keresztül volt kísérője a magyar történelemnek, a honfoglaló őseinktől kezdve egészen napjainkig. Igaz, menet közben alakult egy kicsit, hiszen a történeti tárogatók a mai reform tárogatóhoz képest kisebbek voltak, és keményebb, élesebb, erősebb, harsányabb hangjuk volt, de hát erre szükség is volt, hiszen a háborúk idején, a csaták idején ez harci hangszer volt, és csak estére szelídült meg egy kicsit a hangja, amikor a tábortüzek mellett szólalt meg. Ez az ősrégi fülhasogató tárogató a csaták hangszere volt, meséli Nagy Csaba a gyerekeknek. Mindenféleképpen arra törekszem, hogy akkor, amikor ez a történelmi időszak és maga a hangszer bemutatásra kerül, akkor ismerjék meg a gyerekeknek ne csak az utóbbi időszaknak a hangszerét, a reformtárogatót, hanem azt a hangszert is, amely a Rákóczi szabadságharc idején megszólalhatott. Hiszen ők történelemből, irodalomból, énekből több éven keresztül tanulnak erről a történelmi időszakról, de lehetőségük nincs arra, hogy élőben hallják ezt a hangszert. Ezért úgy gondolom, hogy nagyon fontos az, hogy legalább egyszer megérintse őket ennek a hangszernek a hangja, és hallják így élő előadásban. Örülök, hogy vállaltuk ezt a lehetőséget, hiszen a gyerekek tátott szájjal végignézték az előadást. Internet nélkül, egyszerű ruházattal, képekkel és egy pisztoly bemutatásával és a saját személyiségével olyan előadást tartott, ami szerintem mindegyünknek, felnőtteknek és gyerekeknek is maradandó élmény lesz. Irodalomból dalokat, népdalokat vettük most az ötödikesekkel, a hatodikosok ugye már ezen túl vannak, történelemből pedig maga a történelmi korszak az, amiből most bővebb tájékoztatást kaptak tanulóink. Karabélyról és Dali pár pisztolyról is szóltak az akkori dalok, ezt is megmutatta a gyerekeknek Nagy Csaba. Az énekek tetszettek, a tárogató is egy nagyon jó kis hangszer, úgyhogy nekem tetszett ez az egész. Kipróbálnád valamelyiket, vagy egyáltalán jársz a zeneiskolába, hangszeren tanulsz-e? Nem tanulok, nem járok zeneiskolába, de egyszer kipróbálnám a tárogatót, ha lenne olyan lehetőség. A különleges óra végén közös dalolással búcsúztak a hangszertől a gyerekek.